Szeretettel köszöntök mindenkit újra a Kisfakon csatornán. Ma a szilvafa metszéséről szeretnék beszélni, hiszen ha megnézzük, a rügyek már megpattantak, de ugye még virágzás előtt vagyunk, ez a legalkalmasabb pillanat arra, hogy megmetszük ezeket a fákat. A képen látható szilvafa, ahogy azt látjuk, nem rendelkezik központi tengellyel, hanem csak ilyen oldalvázágak vannak rajta. Ha felülről nézzük meg, látni fogjuk, hogy 5 darab ilyen ág van rajta, és ez lényegében minden irányba mutat. Először is azt szeretném elmesélni, hogy aki most ültet egy szilvafát, az hogy jut el erre az alakzatra, illetve hogy milyen más dolgot választhat ehelyett, melyiknek mi az előnye és a hátránya. Leszúrtam néhány fácskát a földbe, ezek nem élő fák, csak példázatot szeretnék mutatni arra, hogy hogyan jutunk el egy megvásárolt csemetétől egy már elkészült koronaformáig. Ha a boltba vagy kertészetekbe vásárolunk egy fácskát, jellemzően kétfélét kaphatunk. Vagy egy olyat, aminek egyáltalán nincsenek ágai, hát lényegében egy suhang, vagy egy olyat, ami már koronával rendelkezik. Hát kezdjük azzal, hogyha ilyen fácskát vásároltunk. Nos, ha egy ilyen kis suhangot vásároltunk, amin nincsenek oldalsó ágak, és elültettük, teljesen mindegy, hogy ősszel vagy tavasszal, akkor azonnal ültetés után meg kell metszeni. A metszés az lényegében nagyon egyszerű. Egy dolgot kell eldöntsünk, hogy milyen magasan kezdődjön a fa koronája. Nos, én a kertemben levő szilvafánál erre egy 70-80 cm-es magasságot szabtam meg, ahogy azt látjuk, a korona az 70 cm-nél kezdődik, és körülbelül 80 cm-nél fejeződik be, tehát ez az a pont, ahol kialakítottam a korona alját. Ha tehát egy ilyen suhangot vásárolunk, aminek nincs koronája, ugye ez csak egy példa, akkor gyakorlatilag megszabjuk, hogy például 70 cm magasan akarjuk kezdeni a koronát, ezért a földtől 70 cm magasságot felveszünk, majd még e fölött meghagyunk, hát általában 5-6 rügyet. A rügyeket könnyű megismerni, hiszen ha nincs is még így kialakulva, mint ezen a példavesszőn, de itt is jól látszik, tehát így néz ki egy ilyen rügy. 5-6 ilyen rügyet hagyunk meg a 70 cm magasság fölött, és ott gyakorlatilag azonnal ültetés után elmetszük a fát. Ebből a meghagyott 5-6 rügyből aztán fognak érkezni következő szezonban oldalvesszők, és ezekből kezdjük el kialakítani a koronát. Ha a megvásárolt ifjú fácskánk már rendelkezik valamiféle koronával, és nekünk megfelel annak az induló magassága, tehát nem szeretnénk magasabban vagy alacsonyabban kezdeni, akkor azokat a vesszőket már akár meg is tarthatjuk, és abból fogjuk kialakítani aztán a koronát. Ilyen esetben a már meglévő vesszőket vissza kell metszenünk, körülbelül a teljes hosszúságuk 1/3-ával, maximum felével. Ahogy ezt most itt megpróbálom szemléltetni. Ha ezzel elkészülünk, akkor lényegében a központi tengelyt is visszametszük egy bizonyos magasságban. Egy dologra azonban figyeljünk. Amikor így 1/3-dal vagy felével visszametszük ezeket az oldalsó vesszőket, amiket meg akarunk hagyni, vegyük figyelembe ezek vastagságát. Ha nagyon vastagok, mint például az ott hátul, abból tényleg csak 1/3 vágjunk. Ha viszont nagyon vékonyak, akkor ebből akár többet is, ezzel arra serkentjük a fát, hogy szimmetrikussá növelje a koronáját. Más szóval minél vékonyabb a vessző, annál többet, és minél vastagabb, annál kevesebbet vágjunk belőle. Ne törődjünk a szimmetriával az elején. Amikor kiválasztjuk a korona vesszőket, olyankor
amit figyelembe kell vennünk az az, hogy hány darabot hagyunk meg, és hogy ezek hogyan állnak a térben. Tehát ha felülről nézem meg, olyan vesszőket választok ki koronának, amelyek lehetőleg egyenlő részekre osztják be a fa körül a teret, tehát egymás közötti távolságuk nagyjából megegyező. Ez az egyik dolog, amire figyelni kell. A másik dolog, amire érdemes odafigyelni, az az, hogy ezek a vesszők, amikből később a váz ágakat fogjuk létrehozni, hogy ülnek a törzsön. Lehetőleg olyanokat válasszunk, amik nem egymással szembe helyezkednek el, mert későbbiekben, amikor ezekből már vaskos 3-4 méteres ágak lesznek, rajta több 10 kg gyümölccsel, az egymással szembe elhelyezkedő vesszők nagyon könnyen törnek le, és lényegében kitörnek a fából. Ha viszont olyan vesszőket választunk ki vázágaknak, amelyek nem egymással szemben ülőek, mint például itt, ahogy a példában látszik, ezek sokkal strapabíróbbak, és sokkal kevésbé valószínű, hogy a későbbiekben a súly miatt megrepesztik a fát, és letörnek a törzsről. Tehát lehetőleg ezt is tartsuk szem előtt, amikor kiválasszuk a váz ágakat. Ahogy azt a kertemben levő fán is meg tudom mutatni, olyan vázágakat választottam ki, amelyek lehetőleg önállóan nőnek, nem egy pontból indulnak egy másik ággal, mert ilyen esetben ez a letörés, lerepedés igen-igen valószínű. Ha úgy döntünk, hogy a szilvafából váza koronaformát alakítunk ki, ami igen előnyös, mert nagyon könnyen fenntartható, és kezdőkertészek számára talán a legkönnyebben megoldható feladat, abban az esetben sokan azt ajánlják, hogy már rögtön a legelején a központi tengelyt metszük ki. Tehát a fának a központi részét metszük le minél rövidebbre. Ugye itt már jól is látszik, hogy mi lenne a gond, hogyha ez a két ág egymással szemben ülő ág volna, későbbiekben, mikor megerősödnek, akkor itt középen ketté tudnák repeszteni a fát. Tehát egyik jobbra húzza, másik balra húzza, és akkor repedne a törzs. Ezért mondtam, hogy lehetőleg ne egymással szembelevő vesszőket válasszunk koronának. Nos, én nem szoktam első évben ezt kimetszeni. Túl sokáig sem jó bent hagyni, de általában 1 évig még úgy nevelem a fát, hogy a központi tengelyt meghagyom. Tehát nem metszem ki azonnal itt ezt a központi tengelyt, hanem még 1 évig hagyom, és hagyom, hogy fejlődjenek ki jobban az oldalsó ágak. Ez azért jó szerintem, mert ilyenkor egész egyszerűen a fény keresése miatt, esetleg a szél behatást kompenzálandó, a megfelelő irányba szoktak tovább fejlődni ezek, nem húzódnak vissza a fa középpontja felé, ha ott van egy központi tengely. Általában még egyszer mondom, 1 évig még hagyom, hogy a közepe megmaradjon, tehát egy komplett szezont, és csak az azt követő metszéskor metszem ki a fának a közepét. Itt most önmagára a fára ezt levetítve, tehát mi történt az ültetéskor. A központi tengelyt meghagytam, ott látszik a csonkja az ujjam hegyénél, ezt első évben még ott hagytam, viszont az oldalsó vesszőket, tehát például ezt, elmetszettem. Itt látszik is a pont, ahol el volt metszve. De ugyanez megfigyelhető a másik vesszőn is, ez itt ezen a ponton talán látszik volt elmetszve, de ezen a vesszőn is látszik, ez ezen a ponton volt elmetszve, talán látszik itt a fa alakjából. Itt is meg tudom mutatni, itt a metszés nyoma. Tehát első évben megmaradtak ezek a kis csonkok, és megmaradt a központi tengely is. A következő évben a fa elkezdett nőni. És egy igen hosszú vesszőt hozott, ami feljött, hát ennél még tovább is. Látjuk, milyen hosszú? Ez mindegyikre igaz, tehát abszolút mindegyik karra igaz. Ugye ezen innen indult következő évbe, és ha visszanézzük, akkor egész idáig feljött. Itt látszik megint, hogy ez volt az első évi növekedés. De minden vesszőn meg tudom ezt mutatni, tehát itt is a meghagyott
vessző innen kezdett el növekedni, és ezt már itt egy kicsit hamarabb visszametszettem, hogy irányítsam kifelé. És itt is meg tudom mutatni, innen következő évben ebbe az irányba indult tovább, és itt még látszik is, hogy volt megmetszve, és innen majd egy későbbi évben, tehát egy évvel még később indult tovább. Tehát az első évben még megvolt a közepe, és megvoltak ezek a rövid vesszők. A következő évben megindultak ezek az oldalsó vesszők, és hosszú hajtásokat hoztak minden irányban. Ez volt az az év, amikor kimetszettem a közepét, de ugyanakkor ezeket a megindult hosszú, egyéves vesszőket is a hegyében nem túl erőteljesen, tehát keveset vágva visszametszettem. Miért csináltam mindezt? Azért, mert ha egy picit visszametszük a végét ezeknek az első évi vesszőknek, akkor megerősödnek, és nagyjából abban a pozícióban maradnak, amiben vannak. Optimális esetben ez a pozíció a függőlegessel, tehát a központi szárral körülbelül egy olyan 30-35 fokos szöget zár be. Tehát nem 45 fok kell, ez váza. Kicsit zártabb. Tehát olyan 35 fokos szög, az az ideális. Ha egy picit lecsípünk a végéből, rögzül ebben a szögben, és a továbbiakban ugyanezt a szöget fogja folytatni a fa. És nekünk ez a szándékunk, hogy szépen lassan nyisson a fa kifelé, de nem 45 fokos szögben, hanem annál egy picit meredekebben. Ez a bizonyos metszés miért fontos a következő évben, hogy rögzítsük ebben a pozícióban? Azért, mert a szilván már 2 éves vesszőkön megjelenik a termés. Tehát gyakorlatilag vagy ilyen kis termő dárdák, amelyeken már virág lesz, vagy ennél rövidebb, ehhez hasonló, szintén termőrészek. Ilyenkor, ha szilva képződik, és nem rögzítettük egy picit az egyéves vesszőnket azzal, hogy egy kicsit megcsípjük a végét, akkor következő évben könnyen megtörténik, hogy a vessző vége a súly miatt kihajol, és úgy fog kinézni a fánk, mint egy esernyő. Ezt mi nem szeretnénk, mi továbbra is ezt a vázaformát szeretnénk megtartani, ami valamelyest kinyílik majd a termés súlya miatt, de nem szeretnénk, ha túlságosan kinyílna, vagy ha a végek így lekonyulnának kifele. No tehát, leszámítva, hogy az ezt követő 2-3 évben semmi más nem csinálunk, mint hogy ezeknek az oldalsó vesszőknek mindig a frissen hajtott részének a hegyét lecsippantjuk, hogy rögzítsük a pozícióban, tehát megerősítsük, ne tudjon kifelé hajolni. Ezen kívül szinte egyáltalán nem igényel a fa metszést. Még egyszer mondom, szinte egyáltalán. Ezeken a vesszőkön, ahogy telnek az évek, 2 dolog fog kialakulni. Egyrészt be fog rakódni ilyen nagyon rövid kis termőnyársakkal. Másrészt meg fognak jelenni rajta itt-ott vesszők, amelyek oldalirányba törekednek. A vízszinteshez képest, ami körülbelül ez, ahogy a tenyerem áll most, ezek nagyon közeliek a vízszinteshez, látjuk, tehát eléggé lehajló vesszők. Ezeket a vesszőket később ágakká alakulnak, ugye, nevezzük gallér ágaknak. Minden ilyen vázkaron hagyhatunk gallérágakat. Ezeket általában tudjuk egy olyan 4 évig használni. A gallérágak is berakódnak, látjuk. Mind termés lesz ezeken. De körülbelül 4 évente le kell őket cserélnünk. Ez azt jelenti, hogy úgy 4 év után egész egyszerűen tőből levágjuk. Időközben a vázkaron majd jelennek meg újabb és újabb vesszők, és azokat megint hagyjuk 4 évig. Ha figyelmesen megnézzük ezt a vesszőt, akkor még jobban megértjük azt, amiről beszélek. Tehát most összpontosítsunk erre a vázágra. A tőtől körülbelül 1 araszra megindult rajta egy oldalsó vessző. Sokkal vékonyabb, mint maga a vázkar, látjuk? Ezt az oldalsó vesszőt hívjuk gallérágnak. Feljebb egy kicsit,
szintén kialakult egy ilyen gallérág. És feljebb egy kicsit szintén kialakult egy gallérág. Ezeket a gallérágakat tehát meghagyjuk, hiszen termés lesz rajtuk, abban az esetben, ha nem botlanak bele a mellette levő vászkar ágaiba vagy gallérágaiba. Tehát ezek nekünk hasznosak. És 4, néha talán 5 évig is tudjuk őket használni. Azután tőből lemetszük, és a fa majd hoz újakat, és azokat is fel fogjuk használni 4-5 évig. Egy dologra érdemes azonban ügyelni, hogy ezekből a gallérágakból, ha több is megindul, például, ha megindult egy itt jobb oldalt, de ugyanezen a vászkaron megindult volna egy bal oldalt is, akkor érdemes csak az egyiket meghagyni. Tehát például itt meghagytam egyet jobb oldalt, majd kicsit fennebb meghagytam egyet bal oldalt, majd kicsit fennebb meghagyok egyet jobb oldalt, és így tovább. Amikor majd ezeket lemetszük, akkor majd a másik oldalt hagyunk meg egy gallérágat, majd kicsit feljebb megint a másik oldalt fogjuk meghagyni, és így tovább. Na most, hogy az egésznek már az elméletét tudjuk, nézzük meg a fizikai metszését egy ilyen fának, pontosabban, hogy én hogyan szoktam csinálni, hiszen nagyon sok módszer létezik, és egy szóval se állítom, hogy az enyém a jó módszer. Most egyenként végig fogunk menni minden vászkaron, és egyenként megmetszük őket. Még talán annyit, amit elfelejtettem mondani, hogy hány ilyen vázkart hagyok meg egy szilvafán. Minimum 3-at, maximum 5-öt. Ez között, ahogy épp a sors hozza, ha szerencsém van, akkor kialakul több, ha nem, akkor kevesebb. Mindegyiknek van előnye és hátránya is, például ha csak 3 vászkart hagyok meg, akkor sokkal több gallérágat tudok meghagyni ezeken a vászkarokon. Hogyha több vázágam van, akkor kevesebb gallérágat tudok meghagyni. Tehát mindegyiknek van előnye és hátránya is, de összességében, ha mérlegre teszem, nagyjából a végeredmény ugyanaz lesz, ha 3 van, vagy ha 5 is, csak picit módosítom a metszést. Tehát kezdjük akkor a metszést a gyakorlatban. Indulok azzal a vászkarral ott, azért itt állok és nem ott mellette, mert innen jobban látják azt, hogy mit miért csinálok. Tehát azon a vászkaron kialakultak gallérágak. Ez is egy gallérág, ez is egy gallérág, és ez is egy gallérág. Na most ebben az esetben, ha megfigyeljük, itt van például ez a legelső, tehát legalsó gallérág. Ha ezen lesznek majd levelek, ide teszem a kezem, akkor látjuk, hogy a kezem árnyékot vet erre a másik fára. Látjuk? Tehát ez a gallérág bezavar az árnyékával ennek a fának. Ez nem a legszerencsésebb dolog, tehát ezt a gallérágot le fogom metszeni. Kicsit feljebb haladva észreveszem, hogy itt is van 2 darab gallérág. Az egyik közülük sajnos egyrészt ütközik a fával, közelebb megyek, megmutatom. Másrészt a másik vászkarral is ütközik, ráadásul egymás mellett van 2, és ilyen sűrű vázágak esetén, tehát ha 5 darab van, ez nem a legszerencsésebb, ilyenkor kevesebb gallérágat lehet meghagyni. Ezért az egyiket ki fogom metszeni. Na most megnézzük azt a vászkart, tele van ilyen termőrészekkel, az mind marad. Itt van egy gallérág rajta, ami senkit nem zavar, ez is marad. Ha feljebb megyek rajta, látjuk, hogy a vázág jobb oldalán már alakulóban van egy új gallérág, ez is marad. Tehát hagyunk gallérágakat, ilyen nagy számú vászkar esetén viszont kevesebbet, egyet jobb oldalt, egyet bal oldalt, egyet jobb oldalt, egyet bal oldalt. Még azt is érdemes tudni, hogy ha ezen a vászkaron jobb oldalt hagyjuk meg a
törzshöz képest a legelsőt, akkor jó, hogyha ugyanezt a politikát visszük egy másik vázágon is. Tehát ezen is, hogyha vannak gallérágak, akkor legelsőnek most jelen esetben az ág jobb oldalán levő gallérágat hagyunk meg, feljebb egy baloldalit, és így tovább. És idővel, amikor majd leváltjuk őket, ugyanígy mindig áttesszük a másik oldalra, mindegyik ágon. Gallérágnak mindig olyan vesszőt válasszunk, ami a vázkarnak a jobb oldalára vagy a bal oldalára esik. Soha ne használjunk olyat, ami a belső felén vagy a külső felén van. Ezért, ha ugyanezt az ágat, amit elkezdtünk metszeni, visszanézzük, ugye látjuk itt a jobb oldali gallérág, kicsit feljebb itt lesz a bal oldali gallérág, és így tovább, de itt közben kialakult egy, ami a vázkar hátánál van. Ezt le fogja árnyékolni maga a vázkar. Ez nem jó. Ezért az ilyet kiszedjük. Most felmásztam egy létrára, még mindig ugyanaz a vázkar. Látjuk, hogy a teteje ennek is le volt csípve, hogy rögzüljön ebbe a pozícióba, hogy a termés majd ne húzza nagyon kifelé. Viszont ahol visszacsípjük, ott minden évben jellemzően 3 vessző indul meg. Lesz egy, ami nagyjából folytatni fogja annak a vázkarnak a haladási irányát, és lesz 2, amelyik más irányba mutat. Azt a 2-t, amelyik más irányba mutat, le kell metszenünk. Ilyenkor még megnézzük a végét, ami egész ott fent van, de még kézzel elérhető, és látjuk, hogy itt van még egy vessző, ami igen erős, vastagságban is hasonlít erre, és hát a hosszúsága is majdhogy nem megközelíti azt. Ezt még érdemes visszaszednünk, hogy a legvégén ne legyenek olyan vesszők, amik versenyeznek, magasabbra akarnak nyúlni ezzel. Ha ez megvan, akkor lényegében ez a vázkar meg is van, elkészült, nem igényel jelenleg további beavatkozást. Most nézzük meg a közvetlen mellette következő vázágat. Látjuk, hogy van néhány olyan vessző, ami befelé, a fa közepe felé kezdett el nőni, mint például ez itt, vagy mint például ez itt. Ez a lenti nem zavar minket, mert nagyon picike, nagyon könnyen ki fog hajolni majd a szilva és a lombsúlya alatt. De ez a fenti, mivel a csúcson van, több energiát kapott, megvastagodott, és a fa belseje felé mutat. Az ilyeneket eltávolítjuk. A többit egyenlőre meghagyjuk. Visszavághatnánk ezek végeit is, ha úgy gondoljuk. Én még ebben az évben nem fogom, mert azzal csak arra ösztönzöm, hogy még erősebbre növekedjen. Viszont a végét egy picit lecsípem egy külső ürügyre, hogy megerősítsem, hogy majd a szilvák súlya alatt ne hajoljon ki. A következő vázág. Látjuk, hogy ezen elindultak elég erőteljes oldalsó gallérágak. Sajnos van olyan is, ahol 1 pontból 2. Ilyet soha nem jó meghagyni, ezért mindenképpen az egyiket eltávolítom. Azt távolítom el, amelyik ha sok szilva lenne rajta, már nagyon lehajlana és zavaró lenne. Azt, amelyik jó szögállású lesz, hogyha elképzelem, hogy van rajta egy kis súly, azt meghagyom. Viszont egymás mellett ugyanazon az oldalt 2 gallérágat én nem szoktam hagyni, ezért az egyiket eltávolítom. Most, ha megnézzük ezt a vázágat közelebbről, akkor azt látjuk, hogy ez maga a vázág, van a bal oldalán egy, aztán van a jobb oldalán egy, kicsit közel egymáshoz, de ez így még teljesen jó. Ez már kezd megvastagodni, de még az idei évben hagyom, hadd teremjen. Jövőre viszont már gondolkoznom kell rajta, hogy ehelyett ide egy új gallérágat neveljek ki. Ezért itt egy icipici csonkot hagytam, amikor az előbb azt lemetszettem, és ebből az icipici csonkból majd fejlődni fog ide egy új kis ágacska, amit a későbbiekben ilyen gallérágát tudok kinevelni. Tehát van egy bal oldalt, van egy jobb oldalt, kicsivel fennebb van egy bal oldalt, és most olyan kell következzen, ami jobb oldalt van. Tehát innen ezt eltávolítom,
Helyette meghagyok majd egy olyan vesszőt, ami inkább a jobb oldalra fog húzni. Most ennek a vászkarnak a tetejébe is bele volt csípve tavaly, és ezért itt is kialakultak vesszők. 1, 2, 3. Az egyik közüle, ez, folytatja a vászkar irányát, a másiktól megszabadulunk. És a tetejébe is belevágunk, mégpedig azért, hogy rögzítsük ebbe a pozícióba. És ez is készen van. Jöhet a következő vászkar. Látjuk, van rajta egy gallérág jobb oldalt, egy gallérág bal oldalt, aztán következik majd egy gallérág jobb oldalra, és így tovább. Viszont azt is észrevesszük, hogy itt van egy vessző, mégpedig az, ami lényegében ki fogja takarni a fát a naptól. Tehát a nap nem fogja érni ezt a vászkart, ezt nem akarjuk, ezt eltávolítom. Tehát ami nagyon kifelé, vagy nagyon befelé irányul. Például itt van egy, ami a fa közepe felé nő. Ezt is eltávolítom, nincs rá szükség. És akkor már csak a hegye maradt. Na, itt vagyok a fa tetején, látjuk, hogy ennek is a vége meg volt csípve tavaly. Egy folytatja a növekedési irányt, 2 pedig oldalra nőtt. Azt a 2-t levágjuk, nincs rá szükség. És azt, ami folytatja a fa növekedési irányát, visszametszem, hogy rögzítsem ebbe az irányba, ne hajoljon nagyon ki, hogyha lesz rajta szilva. Itt még egy dolgot észreveszünk, meglehetősen magasan, egy meglehetősen vastag ág fejlődött még ki, ami versenyzik magasságban már a vázágunkkal. Ezt is még eltávolítom. És már kész is vagyunk. Jöhet a következő. Utolsó vászkarunk. Látjuk, hogy ezen csak rövid termővesszők alakultak ki, nincsenek komolyabb gallérágak, nem is kell velük foglalkozni. Feljebb nézünk rajta, és azt vesszük észre viszont, hogy kialakult egy ilyen gallérvessző, lesz majd, ami igen hosszúra nőtt, és a fa belsejében nő. Ezt innen persze csomag nélkül kiszedjük. És már csak a tetejét kell megigazítani. Na, itt vagyunk a fa tetején, itt látszik a tavalyi visszacsípés, ez a vessző folytatja a növekedési irányt, a többi megindult vesszőt innen felülről leszedjük, sőt még ezt is befele nőtt. A vessző végét pedig természetesen visszacsípjük, hogy rögzítsük ebben a pozícióban. Kicsit lennebb van még egy ág, ami igen megerősödött, ráadásul mögötte, tehát nem az oldalán nőtt, se nem befelé, hanem lényegében kifele nő a koronából. Ezt nem annyira szeretnénk, ezt is eltávolítjuk. És elkészült a metszés. Egy csomóra összeszedtem azt a néhány vesszőt, hogy látszódjon, milyen keveset kell beavatkozni a váza koronaforma esetén. Én baracknál és szilvánál is ezt ajánlanám. És itt látható a megmetszett, elkészült fa, amin persze évről évre még alakítunk, de nagyjából így néz jelenleg ki. Hát köszönöm a megtisztelő figyelmet, ennyi lett volna a szilvafa váza metszése, a legközelebbi viszontlátásra.